Sziasztok! Ma egy fontos alapfogalommal ismerkedhettek meg, ami nem más, mint a teljes költségmutató, azaz röviden a TKM. Legelőször is nézzük meg, hogy mi a TKM fogalma. A TKM egy tájékoztatási célt szolgáló egyszerű mutató, amely egyetlen százalékos érték segítségével fejezi ki a típus példában bemutatott biztosítás költségeit. Ha ezt nagyon pontyolán akarom megfogalmazni, akkor azt tudom mondani, hogy a TKM megmutatja, hogy a példabeli feltételekkel mekkora átlaghozamot kell elérned a teljes futamidő alatt ahhoz, hogy a befektetett pénzedet visszakapd. Ha nagyon szakszavakkal akarom kifejezni, akkor mondhatom azt is, hogy a TKM megmutatja, hogy adott feltételezések mellett közelítőleg mekkora hozamveszteség ér téged egy elméleti, költségmentes befektetés hozamához képest amiatt, hogy a hozamot az adott unit-link terméken keresztül írod el. Következő lépésként nézzük meg, hogy egyáltalán miért jött létre a TKM. A létrehozás fő célja a befektetési egységekhez kötött, azaz unit-link típusú élet- és nyugdíjbiztosítások költségszempontú jobb összehasonlíthatósága volt. Ezáltal a termékek költségszintje átláthatóbbá vált, és bár még így is nagy szórást tud lenni az elérhető eredmények között, mégis össze fogod tudni hasonlítani a különböző unit-link termékeket. Nézzük meg, hogy hogyan számolják ki a TKM értékét. Ennek a mutatónak az értékét mindenkire kötelező érvényűen vezették be, így nem teheti meg senki azt, hogy számára kedvező módon számítja ki, vagy éppen kedve szerint alkalmazza. A számítását a Nemzeti Bank rendelete határozza meg. A TKM egy típuspéldán keresztül mutatja be az adott terméket a következő feltételek mellett. A biztosított egy 35 éves személy, aki rendszeres díjfizetés esetén 10-15 vagy 20 éves tartam alatt havonta 25 000 forintot helyez el, vagy ennek megfelelő devizát. Egyszerű díjas termékek esetén pedig 5-10 vagy 20 éves tartamra 4,5 millió forintot vagy annak megfelelő devizát helyez el. Amennyiben a biztosítás élethosszig szól, úgy ezek a tartamok úgy értendőek, hogy az ügyfél a feltüntetett időpontban a szerződés visszavásárlását kéri. Fontos tudnivaló, hogy a TKM értékek a típuspélda adatain túlmenően azt is feltételezték, hogy a szerződés az adott tartam alatt mindvégig élő, nem kerül módosításra, a szerződésből pénzkivonás semmilyen formában nem történik, és a díjakat az ügyfél a tartam során időben maradéktalanul kifizeti. Most, hogy a számítását megnéztük, nézzük meg, hogy mit tartalmaz a TKM érték. A TKM alapvetően figyelembe vesz és számol minden az élőbiztosítással és egyéb igénybe vett biztosítással kapcsolatos díjat és költséget, valamint a mögöttes vagyonkezeléssel kapcsolatos költségeket. Ennek megfelelően a TKM kötelező része a szerződésbe kötelezően beépített kockázati élet- és balesetbiztosítás költsége. Kötelező még az adminisztrációs és fenntartási költségekkel is számolni, függetlenül attól, hogy fix vagy változó mértékben jelennek meg. Szintén része a TKM-nek az alapkezelési költségek. Természetesen előfordulhat, hogy egyazon biztosítón, vagy akár egyazon szerződésen belül elérhető befektetési alapok alapkezelésével összefüggő díjai erősen eltérnek. Ekkor egy minimum-maximum tartományt határoznak meg. Most, hogy láttuk azt, hogy hogyan számoljuk ki, láttuk azt, hogy mi van benne, nézzük meg azt is, hogy mi az, ami nincs benne. Azt már láthattad, hogy a TKM-et egy minden biztosítóra érvényes mintapéldán keresztül számolják ki. Ez a példa feltételezi, hogy a szerződést elejétől a végéig azonos összeggel fizeted, és sem díjszüneteltetést nem kérsz, sem pedig visszavásárlás nem történik idő előtt. Ennek megfelelően nem tartalmaz a TKM semmilyen a te döntésedtől függő tételt. Ilyenek lehetnek például az éves díjemelése a kötelező indexáláson felül. Ilyen lehet még az eszközalapváltás költsége, illetve a visszavásárlás során keletkező költségek és adóterhek is. Jogosan merül fel benned a kérdés, hogy fontos-e a TKM. Ahhoz, hogy megalapozott döntést tudj hozni, szükséges, hogy a különböző szerződéseket valahogyan össze tud hasonlítani. Ezt a leggyorsabban úgy tudod megtenni, ha nem az összes biztosító összes termékét bogarázod át személyesen, hanem ezt nagy vonalakban megteszik helyetted. Ezt a gyorsabb összehasonlítást viszont csak egy mintaügyfélen keresztül tudják megtenni, aki nem te vagy. Ennek megfelelően a biztosító által kínált TKM értékek, valamint ugyanazon szerződés nálad fennálló TKM értéke akár komoly eltérést is mutathat. Mielőtt döntést hozol, vedd figyelembe, hogy ugyan fontos információ TKM, de nem ez az egyetlen tulajdonsága a unit-link szerződésnek. Bár a költségeket mindig ki kell fizetned, nem feltétlenül az a fő cél, hogy a TKM értékét minél alacsonyabban tartsd,
hanem az, hogy minél magasabb legyen a szerződésen keresztül elérhető szolgáltatások értéke és a befektetéseden elért nyereség. Mivel a TKM egy mintaügyfélen keresztül van kiszámolva, nézzük meg, hogy mi az, ami hatással van a te saját TKM értékedre. Az első az az alapkezelői díj. Mindenki az alacsony költségű, magas hozamú befektetésekre vágyik, viszont a magas hozam általában magasabb alapkezelői díjjal is jár együtt. Ez pedig a te TKM értékedet is növelni fogja. Ez számodra nem jelent sem jót, sem rosszat, csak tudni kell használni. Ha ezáltal a megnövekedett költség által te jóval magasabb hozamokat tudsz realizálni, akkor kétségkívül jól jártál. Hatással van még a TKM értékre az igényelt életbiztosítás vagy más plusz szolgáltatás. Az élet- és balesetbiztosítás fontossága sok helyen háttérbe szorul, és csak akkor kerül előtérbe, amikor már kellene. Mivel a unit-link biztosításnak meg kell felelnie az életbiztosításokra vonatkozó szabályoknak is, így ezen keresztül lehetőséged van arra, hogy a számodra szükséges mértékben biztosítva legyél. Természetesen ennek külön díja van, ugyanúgy, mint bármely más szolgáltatásnak. A TKM értékre hatással van még az eseti számla használatra is. Az eseti számlákkal ugyanazon eszközalapokat veheted igénybe, mint amik a befektetési egységhez kötött biztosításod főszámlájához kapcsolódnak. Az eseti számlának külön költségei vannak, amik jellemzően alacsonyabbak a főszámlához képest. Így ennek használatával higíthatod a költségeidet, ezáltal a TKM értéket csökkentheted. Végezetül nézzük meg, hogy hogyan értelmezd a TKM értékeket. Amikor megnézed egy szerződés TKM értékét, vagy az MNB és a Mobis által is közölt összehasonlításokat, akkor valami ilyesmit láthatsz. Nézzük meg ennek az értelmezését. Ahol nem látsz értéket, az azt jelenti, hogy arra a tervezett időtávra a termék nem elérhető. Az adott időtávon belül a már említett alapkezelési költségek közötti eltérések miatt szükséges egy minimum és maximum sáv meghatározása. Felmerülhet benned a kérdés, hogy ha egyazon termékről beszélünk, akkor miért ér el az időtávoknak megfelelően a TKM érték? Ha a TKM összehasonlításokat átbogarászod, akkor feltűnhet, hogy ennyire jelentős eltérés a folyamatos díjas termékeknél figyelhető meg. Az egyszeri díjas megoldások TKM értéke vagy nem tér el, vagy nem ennyire nagy mértékű lesz az eltérés a különböző időtávokon. A folyamatos díjas unit-link biztosítás első 3 évének befizetéseiből vonja el a biztosító legtöbb költséget. A követő évek befizetéseiből már csak egy nagyon minimális összeget von el. Minél hosszabb időtávra számolod ki, annál alacsonyabb értékek jönnek ki összességében. Ezt nagyjából úgy képzeld el, mint amikor levest főzöl. Most a hozzávalók jelképezzék az éveket, a költség meg legyen a só. Az első 3 hozzávaló nagyon sós, a többi meg éppen hogy csak sós. Ha az egész egy nagy fazékba összeöntöd és megkóstolod, akkor egy egész kellemes ízű étel fog kijönni. Az egész mennyiség egyre kevésbé és kevésbé lesz sós annak függvényében, hogy az újabb és újabb, éppen csak megsózott hozzávalókat hozzárakod. Ugyanígy csökken a unit-link biztosítás átlagköltsége is annak függvényében, ahogy az újabb és újabb, alacsony költséggel rendelkező éveket befizeted.